Jeremy Wade vagyok. Karrierem során elkaptam már a világ legveszélyesebb édesvízi szörnyetegeit. Általában a világ legtávolabbi csücskében vadászom rájuk. De mostanában olyan helyről kapok jelentést gyilkos halakról, ahonnan nem is vártam. Az Egyesült Államokból. Emberevő szörnyetegekké növik ki magukat az emberi tetemeken. Akkora volt, mint én, vagy talán nagyobb is. A sötét, veszélyes vizek hírhedten ismerős fenevadjai. Csupa vér lett körülöttem a víz. Felkeresem azokat, akik találkoztak a bestiával. Belefulladtam volna, és most arra már Jézus asztalánál vacsoráznék. Aztán az életemet kockáztatom, hogy megkeressem őket. Beránt a vízbe, és soha nem találnak meg minket. Ráharapott! Mekkora hülyeség ez? A világ egyik legfejlettebb országában vajon hogyan élhetnek halálos szörnyetegek a folyók és tavak mélyén? Jaj. Édesvízi szörnyek. Amerikai gyilkosok. Mivel a világ minden táján szörnyetegek nyomában járok, ezért felkészültem a legváratlanabb dolgokra is. Például arra, hogy egy 120 kilós földön kívülivel kell megküzdenem a városban, vagy egy elektromos angolnával csatázok egy kiszáradt mocsaras tóban. De ez lesz eddigi legszokatlanabb kutatásom. Az elmúlt években több jelentést is olvastam az Egyesült Államokról, amelyek szerint igazi szörnyetegek ólálkodnak Amerika hátsó kertjeiben. Ezért vadászni indultam, hogy kiderítsem, tényleg élnek-e gyilkosok az Egyesült Államok folyóiban. Utazásom Floridában kezdődik. A világ egyik legrémisztőbb ragadozójának nyomába eredek. A jelentések szerint ez a potenciális gyilkos több tízezer ember orra előtt bukkant fel és portyázott. Ez az állat ihlette minden idők legmeghatározóbb filmjét, a cápát. A filmben egy nagy fehér cápa ólálkodik New England partjainál. A film alapját az 1916-ban New Jersey-ben történt bikacápa támadások adták. A támadások közül 2 nem is az óceánban történt, hanem a folyókban, 25 kilométernyire a torkolattól. A bikacápa a melegvízű partok legnagyobb ragadozója az egész világon. Az édes vizekben is képesek életben maradni, ezzel megsértve a territóriumomat. A mostani jelentések szerint a napfény államában is cápák bukkantak fel. Azt akarom kideríteni, hogy ezek a halálos állatok tényleg megtalálhatók-e Florida belvizein. Lehet, hogy egy modernkori cápafilm eseményei vannak készülőben. Habár a nagy fehér cápa foglalja el a főcímeket, a bikacápa jóval több támadásért felelős, mint bármilyen más fajtársa. Csak Florida partjainál számos támadás történt az elmúlt években. Don Showment, egy 3 méter hosszú bikacápa majdnem megölte Melbourne Beach-en, 1993-ban. Remélem, az ő élményei kicsit közelebb visznek ahhoz, hogy megértsem a bikacápa viselkedését. Nagyjából 25-50 méterre voltam a hullámoktól, a 4 méter mély vízben. Ekkor éreztem, hogy valami belevág a lábamba. Égető fájdalmat éreztem a kezemben és a lábamban. Csupa vér lett körülöttem a víz. Dawn nem csak a saját élete miatt aggódott, ekkor 6,5 hónapos terhes volt. Pánikba estem, és anyukám után kezdtem kiabálni. Nagyon megijedtem, mert tudtam, hogy segítségre lesz szükségem. De nincs senki a közelemben. Magamra voltam utalva, és ez volt az a pont, amikor rájöttem, hogy össze kell szednem magam. Amilyen gyorsan csak lehetett, visszaküzdötte magát a partra, ahol aztán kórházba siettek vele. Az életveszélyes sebek miatt azonnal megműtötték. Csak a lábán 85 öltésre volt szükség.
2,5 hónappal később pedig megszületett a kisfia, aki most 18 éves. Egészséges kisfiú volt, aki a McIntyre Shark Showman nevet kapta. A halál közeli élmény miatt Dan megértette, mi vezetett oda, hogy a cápa rátámadt. Hatalmas hibát követtem el. Borongós, felhős időben úszkáltam a sötét vízben, amikor tele volt a víz csali-halakkal. Ezek a kis halak kora reggel, illetve késő délután árasztják el a vizet. Ha azt látod, hogy a halak kiugrálnak a vízből, ne menj oda, mert biztos, hogy valami nagyobb vadászik rájuk közben. Dan esetét hallva még inkább vágytam arra, hogy elkapjak egy bikacápát. Be akartam bizonyítani, hogy Florida édesvizeiben ólálkodnak. Ezért a nyomozásom arra a területre fókuszálódott, ahonnan a legtöbb bikacápa támadást jelentették, az Indian River Lagoon partszakaszra. 25 éve horgászom a világ minden táján, és ez alatt megtanultam, hogy a helyiek ismerete a legnagyobb segítség ahhoz, hogy elkapjunk egy rejtőzködő halat. Akár Pápua Új-Guineában járok, akár Alaszkában vagy Floridában, először mindig a helyiekkel beszélek. Kapcsolatba léptem Mike Palmerrel, aki 3 évtizede vadászik cápákra. Bikacápa horgászatban különösen otthon van. Egykor elkapta és megölte őket, de az elmúlt 15 évben már minden esetben visszaengedte a cápát a vízbe. Mike segít majd elkapni az első amerikai gyilkosomat. Ő a partról horgászik cápára a csónak védelme nélkül. Mike nagy teherbírású botja egy hámhoz csatlakozik, melyet a törzsemhez szíjazunk, vagyis ha a hal berántja a botot a vízbe, a horgász is megy vele együtt. Nincs ahhoz fogható, ha az ember a folyópartról horgászik és megakaszt egy 230 kilós bikacápát. Veszélyesnek tűnik, mondhatjuk ezt röviden. Ha megakad a hal, talán sikerül kifárasztani annyira, hogy kivonszoljuk a sekély vízbe, és egy kis szerencsével elszakad a zsinór. Mi a legrosszabb, ami történhet velünk? Meghalunk. Beránt a vízbe, és soha nem találnak meg minket. Eddig Ausztrália és Dél-Afrika partjai mellett horgáztam már bikacápára, de az hajóból történt, amivel követni lehet a halat, ha megakadt. A szárazföldről horgászni teljesen más dolog. Erősebb felszerelés szükséges. Mivel olyasmit készülök megakasztani, ami 3-szor nehezebb, mint én, ezért komoly szerelékre lesz szükség. Egy hatalmas kovácsolt horgot használok az eddigi legerősebb damillal. A legjobb hámot használjuk, amit magunkra szíjazunk. Milyen? Kényelmes. A hám hátulján van egy biztonsági rész, amellyel hátulról megtartható a horgász. Ha tehát sikerül megakasztani egy ekkora halat, nyugodtan bemehetsz vele a vízbe, nem lesz gond. Foglak. Napközben nagyon sokan járnak ide a folyóra úszni, csónakázni, de amikor lemegy a nap, az egész környezet megváltozik. Ilyenkor a cápák felúsznak a sekély vízbe, és rájával meg márnával táplálkoznak. Éjszakára teljesen más világ alakul ki. Azt hiszem, sikerült megtalálni a legjobb helyet. Dan is azt mondta, kerüljük ezeket a helyeket. Csalihalak tömege ugrándozik a vízben, és érezhető, hogy valami vadászik rájuk. Megakadt valami. Betámasztok. Habár az orsót már teljesen letekerte, a hal még mindig könnyedén úszkál. Szerencsére a legerősebb damil van fent, amit valaha használtam, így is nehéz megtartani. Ez tényleg egy szörnyeteg. 20 perces fárasztás után sikerül végre közelebb húznom a parthoz. Amikor a felszínre húzom, olyasmit látok, amire nem számítottam. Oda néz! Hatalmas dolgot fogtam, de ez nem cápa.
A partra húzom, megyek és kiszedem a horgot. Ez egy óriás fűrészes sügér. Ez aztán hatalmas. Egy hatalmas fűrészes sügér. Azt hinnénk, hogy 20 perc fárasztás után ki van merülve, de ez a bestia csak most kezdi a harcot. Miközben csapkod, nem csak a horgot kell óvatosan kivennem a szájából, de a hátán található tüskékkel is vigyáznom kell. Kint van, kivettem a horgot. Ez egy hatalmas bestia. A hossza... 210 centi. A körmérete 175 centi. Ez a több mint 2 méter hosszú szégyenlős óriás valószínűleg 160 kilót nyomhat. De ennél jóval nagyobbra is megnőhet. Akár a 270 kilót és a 240 centit is elérheti. Láthatóan óriás halról van szó, amely iszonyatosan ellenállt. Amikor közelebb húztam, egy hatalmas hát látványára számítottam, ezzel szemben egy csomó tüskét pillantottam meg. Habár ez egy kemény, szívós élőlény, ideje visszatolni a vízbe. Szeretném visszatolni a mélyebb vízbe, de nem könnyű ezzel az óriással. Habár Mike őrt áll mellettem, ez a hatalmas hal nem adja könnyen. A térdig érő vízben a halhasa még mindig súrolja a folyó fenekét. Ha ugyanúgy elfáradt, mint én, akkor most meghúzódik egy csendes szögletben, és kicsit kifújja magát. Én viszont előveszek egy újabb csalit, hogy sikerüljön végre bikacápát fognom. Habár nem erre a szörnyetegre vadászom, ez a hatalmas dög is jól mutatja, hogy igenis élnek óriások ebben a vízben. A sikerben bízva tovább horgásztam. De aznap reggel már nem sikerült fognom semmit. Ez a sűrűn lakott modern metropolis nem a legjobb hely egy emberevő gyilkos utáni vadászatra. Itt találkoztam Grant Gilmore-ral, aki a bikacápák szakértője. Mesél a viselkedésükről. A nőstények minden tavasszal megjelennek a lagunákban vagy a folyók alsó szakaszán, hogy világra hozzák a kicsinyüket. Ezek 220-270 kilós egyedek, amelyek úgy 2,5-3 méter hosszúak. Majd távoznak. A fiatalok az első 5-6 évben itt maradnak, amíg el nem érik a 1,5-2 méteres hosszt. Tehát egy 3,5 méter hosszú bikacápa bármelyik percben elúszhat a vidéki házak hátsó stégje mellett. Az emberevő cápák úgy ólálkodnak Florida csatornáinak labirintusában, mint a modernkori minotaurusok. Mennyi úszkálhat itt belőlük? Mennyiről beszélünk? 100-ról, 1000-ről? Ha valaki Florida csatornái között él, akkor valószínűleg több ezer hatalmas ragadozó cirkál közvetlenül a küszöbe előtt. Az Indian River Lagoon több mint 240 km hosszú és számos folyó táplálja. 3 öblön keresztül az óceánnal is kapcsolatban van. Az egyik ezek közül Fort Pierce. Itt húzódik előttünk a főág, amely egyenesen az óceánba ömlik, és több ezer kilométernyi édesvízű csatornarendszer veszi körül. Ez az a rész, ahol az évnek ebben a szakában a 3-4 méter hosszú nőstények megjelennek, hogy az édesvízben hozzák világra utódaikat. És ugyanitt a fiatalok, ezek a 1,5-2 méter hosszú cápák 6 évet töltenek el a szárazföld belső területein, mielőtt kiúsznának az óceánba. Vagyis ez a néhány 100 méter széles folyó a cápák országútja. Évente több 100, de lehet, hogy 1000 cápa úszkál föl alá ezen a vizen. Az emberek szomszédságában. Leszáll az éj. Ideje találkozni Mike-kal, hogy újra megpróbálkozzak a bikacápa horgászattal a szárazföldről.
Kapás van! Hirtelen megugrott. Igen, van rajta valami. Érzem, ahogy csapkod. Igen, rugdos. Csúnyán rángat. Most is biztosra megyek, és Mike tartja a hátam. Egy ilyen nagy hal esetében a legrosszabb eshetőség, hogy a vízben kötünk ki. Végre megpillantom az úszót, amit már alig vártam. Ahhoz, hogy jobban megnézhessem, egy kötelet kell a farka köré tekerni, és ki kell húzni a partra. De óvatosnak kell lennem, mert a cápák még egy ilyen hosszú harc után is tartogatnak meglepetéseket. Léteznek ennél nagyobbak is, de azért az ő mérete se semmi. Ez az ifjú úgy 2 méter hosszú, vagyis lassan ideje, hogy elhagyja az édesvizet és elinduljon az óceán felé. A horog felvágta a száját, de ha elengedjük, utána hamarosan begyógyul. A cápa ínye borotva éles fűrészes fogakat rejt, amelyek kellemetlen pillanatokat okoznak, mielőtt a cápa mélybe merül az áldozatával. Most már érthető, hogy miért vérzik el valaki és hal bele a támadásba akkor is, ha csak egy felderítő harapást, amolyan kóstolgatást él át a találkozása során. Ez a hal az elmúlt 5-6 évet a belvizeken és csatornákon töltötte. Roppant kijózanítóan tudhatni az a tudat, hogy több ezer ilyen fenevad úszkál a vízbe. Ha az ember összefut egy ilyen élőlénnyel, az könnyedén rosszul sülhet el. Csodával határos módon a bikacápák és az emberek általában külön utakon járnak. Azt megtanultam, hogy ezek a bikacápák itt élnek köztünk a folyókban és a csatornákban, közvetlenül az emberek háza mellett. A támadások többsége a part mellett történik, és valószínűleg véletlen baleset, nem pedig szándékos támadás. A cápák általában összekeverik az embert a kisebb halakkal vagy a delfinekkel. A horrorfilmek és a híradók folyamatosan emlékeztetnek minket az óceánokban fenyegető cápatámadásokra. De mi van ezekkel a csendes belvizekkel? A legtöbb itt élő ember nincs tisztában a felszín alatti gyilkosok jelenlétével. Minél több ember és cápa osztozik a vizeken, annál nagyobb az esély egy édesvízi cápafilm esetének. A bikacápák jelenléte Florida csatornáiban jó példa arra, hogy a mesterséges létesítmények igazi mennyországot kínálnak a föld legveszélyesebb ragadozói számára. A gátak szörnyetegeket hoznak létre, mivel a halak csapdába esnek egy hatalmas új környezetben, és ha békén hagyjuk őket, akkor emberevő méretűre nőnek. Mint az az európai harcsa, amelyet egyszer Spanyolországban fogtam a folyóban. Nemrégiben jelentést kaptam egy óriás harcsáról, melyet Dél-Missouriban láttak a Bagnall gátnál, amely tulajdonképpen az Ozarks tó egyik kivezetése. Ez egy alattomos hely. A gát mögött elterülő tó statisztikailag a 3. legveszélyesebb kiterjedt vízterület az Egyesült Államokban. Ez egy mély, folyékony fekete lyuk, ahol időről időre eltűnik valaki. Vajon a rengeteg eltűnt embert összefüggésbe lehet hozni a szuperméretű harcsáról szóló jelentésekkel? Azzal kezdem a nyomozást, hogy felkeresem a helyi történészt, Michael Gillespie-t, hogy megtudjam, mit tud az eltűnt emberekről. Igazából senki nem tudja, hány holttest tűnt el a tóban úgy, hogy soha nem került elő. De a legismertebb tény még 1954-ben történt. Volt akkor egy hajóbaleset, amelyhez a Grand Glaze nevű kiránduló hajónak is köze volt. A Grand Glaze épp elhagyta a Bagnall gátat, amikor hatalmas vihar tört ki. Ez pont az emlékezés napjának hétvégéjén történt. A hajó kifutott a tóra, megtett 3-4 kilométert, amikor elérte a vihar széle. Ahogy a hajó egy szélvédett öböl felé fordult, egy hatalmas szélroham felborította. Tizenöt ember esett a vízbe. A 15-ből 8-an megfulladtak. Ebből a 8-ból 3 testet soha nem találtak meg.
Az egyik áldozat édesapja saját költségen búvárokat fogadott, hogy átvizsgálják a tavat a lánya holttestéért. Soha nem találták őt meg. Elképzelhető, hogy a holttestek lesüllyedtek a tó aljára, ahol aztán a harcsák megették őket. Ezzel a szörnyű lehetőséggel korábban már találkoztam Indiában, a Káli folyónál, ahol a harcsák gigantikus méretűre nőttek, amiatt, hogy az emberek a félig elhamvasztott tetemeket a folyóba lökik. Lehet, hogy itt is valami hasonló történt. Azt tudom, hogy elég nagy harcsák élnek a tóban, de simán meg lehet, hogy van köztük egy-két óriás méretű is. Ezt úgy értem, akkorák vagy nagyobbak, mint én magam. Nagyon izgalmas a gondolat, hogy a gát mögött esetleg óriás harcsák élnek ebben a tóban. Az az érdekes, hogy ez nem egy trópusi esőerdő környezet. Egy olyan tóról beszélünk, amely a fejlett világ kellős közepén helyezkedik el. De mielőtt a sötét mélységbe vetném a horgomat, tudni szeretném, milyen szörnyeteg vadászik majd a Csalira. Ezért felkeresek valakit, aki a munkás hétköznapokat ezeken az alattomos vizeken tölti. A mentőhajó vezetője Tim McNitt több ezer órát töltött már itt merüléssel. Ha szörnyek élnek a tóban, akkor neki tudnia kell róluk. Gondolom, a hajóból kidobált tárgyak mellett néha holttestekre is bukkantok a vízben. Igen, eddig 8 tetemet húztam ki a vízből. Néha faágakra, fákra bukkanunk, de találtam már járművet is a tóban. Volt arra utaló jel a testek esetében, hogy valami evett belőlük? Elég sok ilyen testet láttam már. A harcsa köztudottan ragadozó hal. Bármit megeszik, ami befér a szájába. És ha elég nagy a szája, akkor az ember is felkerül az étlapjára. Vajon ebben a tóban él ekkora méretű harcsa? Mekkora a legnagyobb harcsa, amit láttál? 2 méter körüli, 130-140 kilós lehetett. Jóval nagyobb és nehezebb volt, mint én. Első kézből kapjuk az információt attól, aki már látta a szörnyeteget a tóban. Mivel minél hamarabb neki kell állnom horgászni, ezért felkeresem Steve Brownt, aki jól ismeri ezeket a veszélyes vizeket. Ez a gát 3 harcsának ad otthont. Van itt laposfejű harcsa, kék harcsa és csatorna harcsa. Még soha nem fogtam egyiket sem. De legjobban a 2 nagyobbik érdekel, amelyek emberevő méretűre is megnőhetnek. Úgy döntöttem, kipróbálok egy trükköt, amit egy korábbi utam során tanultam. Közel a partokhoz már nagyon mély a víz. Az élesen lerohanó partszakasz lent is folytatódik, 25-30 méterrel arrébb van az eredeti folyómeder. Emlékeznek a Spanyolországban fogott európai harcsámra? Ha a folyómederbe dobtam a csalit, mindig volt kapásom. Most is ezt fogom tenni. Úgy tűnik, a terv bevált. Valami azonnal érdeklődést mutat a csali iránt. Jó nagy hal, jó nagy hal. Sekély a víz, ezért nagyon nekiíramodik, de nem tud lemerülni. Ezért a 2 part között úszkál. Alig telt el pár perc, már is ráharapott. Próbálom távol tartani a másik bottól, hogy ez megfeszüljön kicsit. Tegnappal ellentétben a nagy halak itt azonnal lépre mennek. Nagyon izgalmas, már látom, hogy jókora mérete van. Ott az úszója, igen, igen, igen. Mintha kicsit fáradna. Hol van a szák? Pompás, már a szákban van. Ez legalább 25 kilót nyom. Ó, igen, atyám. Az emberek azt hiszik, a harcs egy ronda, nyálkás dögevő, pedig ez egy izmos ragadozó. Hatalmas szája van, nagyon széles. Nincsenek klasszikus értelemben vett fogai, de ha benyúlok, érzem, hogy rengeteg apró fogacskája van, amelyekkel megragadja a zsákmányt. Ha valamit elkap, többé nem engedi el. Igen, nagyon szép hal. Ezekkel az apró fogacskákkal tökéletesen meg lehet ragadni a tó fenekére süllyedt emberi tetemet. A
A krokodilokhoz hasonlóan a harcsa is képes forogni, így hatalmas húsdarabokat, akár egy végtagot is képes kitépni a tetemből. A hossza 120 cm. A fejénél 20 centi széles, a szája 15 centi. Összehasonlítva azzal a harcsával, amelyről Tim beszélt, meg kell mondjam, ennek elég széles szája van ahhoz, hogy letépje valaki fejét. Hatalmas halak élnek ebben a tóban. Rossz látási viszonyok mellett félelmetes lehet összeakadni velük, mivel tényleg csak az utolsó pár méteren vesszük észre. Meggyőződtem róla, hogy tényleg élnek szörnyméretű harcsák a Bagnall gát mögött, amelyek valószínűleg kiegészítik néha az étrendjüket egy-egy emberi holttesttel. De még mindig hátra van egy kérdés. Ezek vajon csak a tó fenekén portyáznak és csak megkóstolják a halottakat, vagy gyilkos szándékkal támadnak az emberre? Korábban többször is veszélynek tettem ki magam, hogy kiderítsek valamit. Megmutattam, hogy a piranyák nem mindig támadnak emberre. Aztán csaliként használtam magam, amikor Új-Zélandon összeakadtam egy angolnával. Ezt nézd, ezt nézd, ezt nézd! Ezúttal is hasonlóan drasztikus lépésre szánom magam. Ahhoz, hogy bebizonyítsam, hogy gyilkosok, saját bőrömön kell tapasztalnom egy harcsatámadás teljes erejét. A csali ismét én leszek. Van a horgászatnak egy ősi módja, amit noodlingnak hívnak. Ezt a korai horgásstílust puszta kézzel űzik. Amikor a harcsa ikrát rak, készít egy fészket a folyó vagy a tómeder aljában. Az ember lemerül a víz alá, és vagy a kezét, vagy az egész testét betolja ebbe a fészekbe. Mivel a harcsa védi az utódokat, ezért rátámad az emberre és beleharap a kezébe. Ha a harcsa megharapott, akkor egyszerűen ráfogunk az állkapcsára, és puszta kézzel kivontatjuk a partra. Oklahomába utazom, mert ott ez a horgászmódszer rendkívül népszerű. Elég kellemetlenül érzem magam, mert nincs velem a felszerelésem, és tudom, hogy én leszek a csali. Felkerestem Bobby Sparksot, a technika régi nagyöregjét, hogy megtudjam, mivel is állok szemben. Figyelmeztetései felborzolták az idegeimet. Baromi hosszú volt. Kétszer akkora volt, mint én, és az orrom előtt bukkant fel. Szinte belebotlottam a gödrébe. Arra gondoltam, na ez egy szép nagy példány lesz. Lemerültem. Félúton jártam az ürege felé, mikor előjött, és keményen nekem támadt. Az a hal volt vagy 40-50 kiló. Bekapta a katonai csizmámat egészen a térdemig. Pedig 44-es a lábam. A hal bekapta Bobby lábának a felét, és nem engedte el. Lemerült, miközben rázni kezdte a lábamat, és próbált forogni velem. Azt sem tudtam, mikor vagyok fent és lent. Már majdnem a felszínen voltam, mégsem tudtam levegőt venni, mert azonnal visszarántott a vízbe. Le akarta szakítani a lábamat. Az utolsó rántásnál a barátomnak sikerült elkapnia, és kihúzott a vízből. Nem tudtam, lesz-e elég erőm hozzá, hogy visszavágjak és kihúzzam a vackából. Szerinted mi lett volna, ha nincs veled aznap a barátod? Akkor a hal lent tart a víz alatt, és én megfulladok. Most arra már Jézus asztalánál vacsoráznék. Hatalmas ereje van. Iszonyú erős. Ez az ő területük. És én tisztelem az otthonukat. Egyértelmű, hogy rendesen meg kell tanulnom a noodling technikát. Túl veszélyes ahhoz, hogy csak úgy belevágjak. Sikerült összefutnom Nate Williamssel és a barátjával Dylannal, akik mindketten szakértők a témában. Nem csak a veszély miatt aggódom, hanem egyszerűen félek elkapni egy igazi édesvízi szörnyeteget. A két fiú épp egy noodling verseny felénél jár, ahol a legnagyobb harcsákkal van dolguk. Az a csapat nyer, amelyiknél a 3 legnagyobb hal összsúlya a legtöbb. A verseny után a halakat természetesen visszaengedik a vízbe. Megígértem, hogy a helyszínt titokban tartom, hogy a többi noodling versenyző ne akadjon a nyomunkra.
Itt tehát megismerem azt a bestiát, amely a Bagnall gátnál kitért előlem. A laposfejű harcsa könnyedén elérheti az emberevő méretet. Nate biztos benne, hogy találunk egy nagyobb példányt, de előre figyelmeztet, hogy mivel nézek szembe. Általában bottal horgászok. És még úgy is közvetlen kapcsolatot érzek a halakkal. De ez itt puszta kézzel folyik. Gondolom, hogy ez így aztán tényleg intenzív lesz. Igen, ez egy másfajta horgászat. Ez a legextrémebb és legveszélyesebb mód, amit valaha kipróbáltál. A bottal akár 40-50 percig is fáraszthatsz egy halat. Egy nagyobb hal kifárad, mire ki tudod húzni. De ezek a halak az első pillanattól kezdve harcolnak veled. Bedugod a kezed a szájába, és azonnal megérzed az erejét. Olyan szorosan fogd, amennyire csak lehet. Ha lazul a szorításod, azonnal halálforgásba kezd. Az állkapcsa olyan, mint egy kapaszkodó. Ha lecsúszik a kezed, idáig bekapja, és akkor forogni kezd. Akkor aztán komoly karcolásokat csinál. Látod ezt? Néha egészen idáig bekapja. Ezen a részen bárhol elkaphat. És akkor aztán nem kímél. Ha összezárta a száját és elnyelte a karodat, akkor nincs menekvés. Nudling közben minden évben halnak meg emberek. Egyesek feje közel van a felszínhez, mégsem tudnak feljutni, hogy levegőt vegyenek. Rendben van. Akkor csináljuk. Az első megfelelő helyszín egy betoncső. Tökéletes hely a harcsák számára. A terv az, hogy Dillon merül le, mert a cső szája túl kicsi ahhoz, hogy én beleférjek. A nyílás víz alatt van és csupa iszap. Itt csak egy kis rés van, amin be lehet jutni a csőbe. A terv az, hogy Dillon mindkét lábát bedugja a nyílásba. Amikor a harcsa ráharap, kirántja a lábát. De ehhez teljesen a víz alá kell merülnie. Néztem, ahogy Dillon az egész testét felkínálja Csalinak, és az jutott eszembe, hogy érthető, miért hívják Amerikát a bátorság földjének. Bent van? Igen, igen. Egy hatalmas harcsa van oda bent. A lábam közt van. Dillon egészen a nyílásig húzta a harcsát, majd a két lába közé szorította. Szerencsére közben a feje felért a víz fölé, és így kap levegőt. Nyomd a lábaddal! Lemerülök a víz alá, hogy megnézzem, hogyan fogja. Meg akartam nézni, Dillon szerint hogyan kell rendesen megfogni egy ilyen nagy harcsát. Megvan a kopoltyú, megfogtam! Megragadtam, és a felszínre húztam. Várj! Igazi csapatmunka volt. Nate pórázt tett a halra, így nyugodtan elengedhettem. Ez az első laposfejű harcsám. Ki gondolná, hogy egy ilyen sekély folyóban ilyesmi él? Azt hinnéd, nincs benne semmi. Egyes részek alig fél méter mélyek, mégis igazi szörnyeteg él bennük. És nagyon ügyesen rejtőzködik. Mégis sikerült elkapni, gyors volt, de annál fárasztóbb. Az előreugró alsó állkapcsot kell elkapni. Ezek az apró, tűszerű fogak húsos párnába vannak ágyazva. Ennél fogva próbálom megtartani a halat. A torok hátsó részében van egy zúzó párna. Ha bekapja a kezünket, akkor egészen odáig is lenyúlhatunk. A záróizom rászívja magát a karunkra, és akár a hal gyomrába is leérhet a kezünk. A másik dolog, amire nem árt odafigyelni, az a kopoltyú. A kopoltyúnál próbáljuk megfogni, de vigyázni kell, mert a kopoltyút apró tüskék védik, és ha az egyikhez pont akkor ér hozzá a kezünk, amikor a harcsa csapkodni kezd, akkor ez komoly sérülést okozhat. Olyan ez, mintha még egy veszélyes szája lenne. Ez a példány úgy 18 kilós lehet. Mindenki másnak hatalmasnak tűnik, de Nate szerint ezzel nem lehetne megnyerni a versenyt. Ezért visszaengedjük. Egy olyan rész felé tartunk, ahol Nate korábban már hatalmas harcsákat fogott. Felkészítelek kicsit, hogy mire számíts majd.
Itt van a víz felszíne. A felszín alatt úgy mellkasig érő víz van, olyan 120 centi lehet. A folyó alján lévő homokban van a nyílás szája. A cső már félig besüllyedt az agyagba, ezért ilyesmi alakja van és 2 ember széles. Vagyis a fejed itt lesz valahol a mellkasig érő vízben. Amikor odaérünk, a lábaddal el kell torlaszolnod a nyílást, nehogy elússzon a hal. Dillon és én ott leszünk melletted. Mi is rátesszük a lábunkat a nyílásra, hogy falat alkossunk. Valószínűleg nekünk fog támadni. Ez valamivel bonyolultabb lesz, mint az első lyuk volt, mivel el kell torlaszolnunk a nyílást, hogy a bent lévő harcsa nehogy meglógjon. A taktikai megbeszélésnek vége. Merülés előtt nagyon fontos, hogy elképzeljem magam előtt, hogy mi vár rám odalent. Máskülönben könnyen pánikba eshetek, ha valami váratlan dolog fogad. Amikor körbetapogatóztam, kiderült, hogy van egy kis sima kiugró rész, amely aztán függőlegesen tart lefelé a folyómeder aljára. A függőleges falon van egy nyílás, amely a part felé nyúlik. Valószínűleg a harcsa ebben rejtőzik. Egyelőre nem tudom megmondani, milyen mélyre nyúlik be a nyílás. Ezt csak akkor tudom majd, ha már bedugtam a kezemet. Érj hozzá! Ha elég mélyen benyúlsz a lyukba, akkor arra irányítod, amerre csak akarod. Nyugodtan nyújj be jó mélyre, nem lesz gond. Itt vagyunk melletted. Ha azt halljátok, hogy valami nem stimmel, azonnal kihúztok, értem? Bedugtam a karomat a lyukba és körbetapogatóztam. Egy örökké valóságnak tűnt a dolog. De úgy tűnik, nincs itthon senki. A tüdőm lassan égni kezdett. Lehet, hogy nem nyúltam elég mélyre. Lehet. Próbálj meg minél beljebb nyúlni. Nem nyúltam elég messzire. Amikor kitapogatom a nyílást, valami neki megy a lábunknak. Itt van, zárjuk el. Használd a talpad. Teljesen le kell zárnunk a nyílást, hogy ne szökhessen meg még egyszer. Ezúttal fejjel előre bújok be a nyílásba, hogy megkeressem a halat. Semmit nem látok, és ahogy körbe tapogatózom, valami beleharap a kezembe. Elég keményen. Sikerült elkapnom, hogy a felszínre húzzam. Puszta kézzel fogtam ki egy hatalmas harcsát. Ott feküdt és rám várt. Beleharapott a kezembe, aztán ott hagyott. Amikor körbe tapogattam, rátaláltam a szájára. Rémisztő érzés. Dillon vett rá, hogy fejjel előre merüljek a víz alá, és keressem meg a lyukat. Kóksötét volt, semmit sem láttam. Úgy éreztem, hogy hülyeség, amit csinálok, készröhely. De mégis bevált. Nincs ennél őrültebb dolog. Higgyék el! Ahogy Nate előre szólt, a harcsa komoly küzdelembe kezd. A halálforgással próbálkozik. Ha nem sikerül uralkodni rajta, könnyen eltörheti a csuklómat. Jaj! Elkapta! Szerencsére végül elengedett. Egy hatalmas, lapos fejű harcsa. A hatalmas lapos fejéről és a széles alsó állkapcsáról kapta a nevét. Micsoda egy szörnyeteg! Úgy látom, harci sérülései is vannak. Ezeken a kövérkés úszókon normál, tiszta lebenynek kell lennie, de ez mintha már elszakadt volna. Forradások vannak rajta. Kissé cafatokban van a farka. Az is lehet, hogy a hal beúszott egy hód várába, a hód pedig kifogást emelt a látogató ellen. Kemény meccs lehetett. Ez a hal legalább 20-22 kilót nyomhat, ami komoly előnyt jelenthet a versenyben. Lassan kezdem elhinni, hogy Bobby Sparksot tényleg egy kétszer ekkora hal támadta meg.
Amikor először hallottam arról, hogy Észak-Amerikában ekkora harcsák élnek, amelyek megölik az embert, nem hittem el. Ezt a saját szememmel kellett látnom. De most, hogy kipróbáltam ezt a horgászati formát, amelyben addig provokáljuk a halat, amíg beleharap a kezünkbe, miközben a sötét vízbe merülünk egy tüdőnyi levegővel, majd puszta kézzel húzzuk a felszínre, most már elhiszem, hogy vannak példányok, amelyek megölik az embert. Az idő rohan. Kocsiba rakjuk a 3 legnagyobb harcsát, és irány a mérlegelés. Az ország minden részéből érkeznek csapatok a noodling versenyre. Egyre feszültebb a légkör, ahogy a csapatok leméretik a halakat. A nyomás egyre csak nő rajtam, amikor az emberek felismernek. Mindenki hallotta a híremet, mely szerint szörnyetegekre vadászom. Mi következünk a mérlegnél. Remélem a harmadik hal legalább 22 kilós lesz. Utoljára azt a halat méretjük le, amit én fogtam, és kiderül, hogy 24 kilós. Ez összesen 70 kilót jelent. De vajon elég ez a győzelemhez? Harmadik helyen végzett Michael Gill és csapata. Második helyen végzett David Walker és csapata. Első lett Nathan Williams csapata. Nate és Dillon szakértelmének hála senki sem vette észre, hogy noodlingban még kezdő vagyok. És szerencsére nem esett csorba a hírnevemen sem. A díjak átvétele után ideje, hogy visszaengedjük a bestiákat a vízbe. Azért jöttem Amerikába, hogy kiderítsem, tényleg gyilkosok laknak-e az édes vizekben. Találkoztam itt halálos bikacápával, amely Florida több ezer lakosának küszöbe alatt portyázik. Iszonyatos a harapása, amely miatt könnyen elvérzik az illető. Végzetes találkozás lehet. Majd az egyik folyóban tüskés hátú szörnyeteget fogtam. Kiderítettem, hogy emberevő méretű harcsák élnek Missouri egyik tavában, amelyek valószínűleg emberi holttesteken nőttek meg. Nagyon hosszú, nagyobb és nehezebb is, mint én. És a noodling után már nem kétlem, hogy egy ekkora méretű hal simán leránt valakit a víz mélyére. A kalandnak vége. Most már biztos vagyok abban, hogy Amerika folyóiban, tavaiban és csatornáiban potenciális édesvízi gyilkosok élnek.